Ezzel a videóval szeretném bemutatni az applikáció működését. Az applikáció célja, hogy minden kis és középvállalkozónak a napközbeni levelezését segítse, illetve ezt a terhet 70-80%-ban levegye a vállalkozó válláról. Egy elképzelt vállalkozás keretén belül mutatom be, ahol van maga a vállalkozó, aki begyűjti a munkát a különböző ügyfelektől, és kiközvetíti vállalkozóknak, és eznek a papírmunkáját mutatjuk be ezen vállalkozáson keresztül. Mint látható, bal oldalt van a menüpontok, munkaigények, párosítás, munkaalap, sürgős esetek, e-mail napló, vállalkozók, ügyféllista és a jelentkező vállalkozók. Ide kerülnek azok, akikkel szerződést kötünk, és ha igen, akkor a vállalkozó listájába kerülnek be. Jelen pillanatban itt a rendszerben 10 munkalap létezik, 12 vállalkozóval, 112 bizonylat készült ez időszak alatt, annyi e-maillel tudták a munkát lefedezni, illetve lerendezni. Menjünk tovább. Lássunk akkor egy bejövő levelet, hogy megy. Rákattintunk a bejövő levélre, feladja az adatlapot, ide rákattintunk, bemásoljuk ide a videó szövegét, vagy az e-mailnek a szövegét. Ugye ezután egy kicsit lejjebb húzzuk, mert ennél a képernyő megérzete ez így adódik. Az adatok felismerésére kattintunk, és lám felismeri az összes adatot, amire szüksége van. Eldöntötte, hogy munkaigényt lát-e, vagy vállalkozóigényt lát-e, és ha ez így rendben van, akkor rákattintunk az ügy rögzítésére, és azt is láthatjuk, hogy mindjárt munkaigényként megjelenik ez a teljes levél, és megjelenik a tartalom. Rákattintunk a munkaigényre, akkor azt láthatjuk, hogy a Horváth András, a Farkas Erika, meg a Varga István, ezek arra várnak, hogy vállalkozót csatoljunk melléjük. A következő feladat, hogy a munkaigénylést megtaláljuk a vállalkozót. Ez úgy történik, hogy rákattintunk a munkaigénylésre. Itt látjuk, hogy 3 vállalkozó munka van, illetve ember van, aki szeretné a munkát elvégeztetni vállalkozókkal. Én rákattintok mondjuk a Erikára. Erikának a beérkező levele itt van alattunk, illetve legörgetve láthatjuk. Minden adata megvan, az alapadatokkal párosítható a dolog. Rákattintok a párosítóra, ekkor megjelenik a következő képernyő, ahol a Farkas Erika, és van 2 vállalkozó, és mondjuk a kijelölöm, hogy a Szabó villanyszerelés kapja ezt a munkát, rákattintunk rá, akkor alulról bejön a válaszlevelek, ide kerül a Erikának a válaszlevele, amelyben értesítjük a dolgokról, illetve ő levele itt van, és ebben értesítjük a dolgokról, hogy mikor és ki fogja keresni a munka elvégzésére. Ezt jóvá hagyjuk, párosítom a jóváhagyást, és teljesen elém teszi a leveleket. Ha kell, belejavítok, itt is ha kell, belejavítok, ha nem, akkor elküldöm a levelezőrendszerben. Egyszer átkattintva a munkalapokra, láthatjuk, hogy a Erikának és a Szabónak összeállt a munkalap, de visszaigazolást várunk még a levélre. Amikor majd ők visszaigazolják a dolgot, akkor ez kiüti egymást, és akkor válik nyugalmi állapotba az ő ügyük. Így figyelmeztet a rendszer arra, hogy még nincs lezárva az ügy. Ha itt a munkalap mezőben rákattintunk a ügyfélnek a nevére, akkor átugrik egy kartotékrendszerben, ahol az ügyfél által lebonyolított összes levél benne van, és rákattintunk, akkor hozza, hogy mik a levelek, amiket figyelembe kell venni. Visszamegyünk a listára, visszaadja a munkalapot, most megnézzük a vállalkozónál, hogy van,
A vállalkozónál is ugyanúgy van a rendszerben, hogy bármelyikre rá lehet kattintani, és az a levél fog visszajönni. A bemutatott műveletekkel lehet a legegyszerűbben dolgozni. Most láttunk ugye egy bejövő igényt, meg egy párosítási igényt, és ezt a párosítást addig kell csinálni, amíg nullára nem megy az igények dolga. Most bemutatásra került, hogy kell az érkező munkaigényeket kezelni, miként kell párosítani, hogy a munka el legyen végezve, és egészen addig, amíg a elvégzésről vissza nem kapjuk az igazolást, addig a program nyilván tartja, hogy hiányzik neki bizonylat. Amikor megkapja, felkerül a rendszerben, és akkor a pirosok is eltűnnek onnan. Ne feledjük el, hogy most a bejövő igényeket kézzel történő e-maillel zajlik, mert nem tudni, hogy ahol üzembe lesz helyezve, milyen rendszert kell felépíteni, de a válaszokat már az EMI adja. Neked csak a piszkozatba rá kell ezt kattintani a gombra, hogy mehet-e vagy nem mehet, illetve bele tudsz javítani, ha nem tetszik valami, és utána adsz utasítást arra, hogy elmenjen. Önmagától nem küld el semmit. Akiknek van napi 20-30 levelük, e-mailjük, azt már érdemes nyugodtan rábízni az EMI-re, sok időt takarít meg a vállalkozónak.